A Balaton partján a vendéglátás az idegenforgalom szempontjából különösen fontos, hogy az éttermekben milyen szakácsok készítik az ételeket. Az Excellent Kft. Hosszú évek óta foglalkozik felnőtt képzéssel, ezen belül is vendéglátóipari szakembereket képeznek. Most éppen milyen tanfolyam indul önöknél? Terveink szerint idén is úgy járunk el, mint az elmúlt években, hogy az igényeket próbáljuk kielégíteni. A közeljövőben szeretnénk indítani többek között egy szakácsképzést, illetve vendéglátó eladó, illetve természetesen a kereskedelmi szakmákban is szervezünk tanfolyamokat, illetve új képzésként még az informatika, illetve működőmépítő tanfolyamokban is gondolkozunk. Igazán a szívemhez legközelebb áll a szakács tanfolyam, hiszen a szakács tanfolyamnak az oktatója, illetve vezetője vagyok már évtizedek óta. Jó párszor úgy gondoljuk, hogy kevés ez az évtizedes tapasztalat, ahhoz, hogy jók tudjunk lenni ebbe a szakmába, illetve hogy azok a hallgatók, akik a kezünk közül kikerülnek, jók legyenek, a munkaerőpiac számára megfelelő szakemberek legyenek, ahhoz folyamatosan nem csak nekünk kell képezni magunkat, hanem arra is kell figyelnünk, hogy mit mondanak a munkáltatók, mit mond az a piac, az a munkaerőpiac, aki a hallgatóinkat foglalkoztatja, illetve nagyon figyelünk a hallgatóinknak a véleményére is, főleg azoknak a hallgatóknak a véleményére, akik már végeztek az iskolánkban, és utána büszkén mondom, hogy jó párszor visszajönnek hozzánk, akár egy-egy szakmai tanácssal, akár csak szívemet melengetően dicsekednek azzal, hogy milyen sikeres karriert futottak be, akár itt nálunk Magyarországon, de akár Ausztriába, Svájcba, Finnországba, szinte a világ bármely táján megtalálhatók. Ezen én nem csodálkozom, hiszen volt szerencsém betekinteni az önök oktatási módszereibe. Igen komolyan veszik különösen a gyakorlati oktatást, és egy olyan újfajta tanítási módszert alkalmaznak, ami ma még, talán mondhatom azt, hogy nem igazán elterjedt. Ez a szakács szakma meg tipikusan arról szól, hogy ez nem egy elméleti tudomány, csak, hogy így mondjam, hiszen valóban nagyon sok elméleti ismeret kell hozzá, és ezeket az elméleti ismereteket gyakorlatban kell tudni alkalmazni, és pontosan ez a cél vezérelt bennünket, amikor igazán a mi képzési módszereinket 4 lábra állítottuk. Az egyik ugye a hagyományos elméleti képzés, amikor nagyon jó tankönyvekből, elméleti órákon lehet elsajátítani a szakács szakmának a csinyát, bínyát. Működik nálunk ugyancsak egy csoportos gyakorlat, ahol közösen készítünk ételeket, és utána közösen fogyasztjuk el, közösen értékeljük. Illetve van a munkahelyi gyakorlat, ahol valóban az életben lehetőleg a lakhelyükhöz közel, akár ismert szakemberekhez, általuk is ismert éttermekben töltik el gyakorlati napjaikat, életszerű körülmények között, valóban belecsöppennek abba a konyhai világba, amiben hát remélhetőleg utána is szeretnének dolgozni. Itt a végére hagytam azt, amire igazán nagyon büszkék vagyunk, hogy egy kis bemutató konyhát készítettünk. Ebben a bemutató konyhában gyakorlatilag a 20 fős osztály úgy tud részt venni az órákon, mint hogyha egy tévésóba lenne. Egy főzőpult mögött állok általában 2 hallgató segítséggel, és egy kamerával filmezzük le igazán azokat az ételeket, amiket készítünk, és ezt egy óriás kivetítőn láthatják a hallgatók. Szinte a napi ötleteket, a napi kreativitást is lehet tapasztalni ezeken a foglalkozásokon, hiszen jó párszor előfordul az, mint az életben is, hogy akár egy-egy hallgató otthonról is hoz valami érdekes zöldséget, akár valami olyan érdekes terményt, amit megmutat, hogy abból mit lehetne egyáltalán készíteni, és jó párszor akkor ez egy hirtelen átszervezést igényel, hogy pont abban a napban, hogy mint lehet beleilleszteni. Ez általában engem is inspirál, illetve a hallgatók számára is ez egy nagyon érdekes
előadást, módot tesz lehetővé, leköti a figyelmüket, sokkal jobban megjegyzik azokat az ételeket, amiket ilyenkor készítünk. Ne is beszéljünk talán erről tovább, hanem sétáljunk át a mi kis tankonyhánkba, és kukkantsák meg, hogy valóban hogy is készítjük mi az ételeket.